...2004-ben alakult, egy baráti társaság alapította. Nekünk már volt, vagy van is egy családi borászatunk, és nekem ez egy ilyen kicsit szórakozás is volt, ha lehet egyáltalán ilyet mondani, vagy még egy picit másik oldalról kiteljesíteni az embernek a vágyait vagy elképzeléseit. 2004-ben kezdtük el a szőlőterületet is eltelepíteni, és amikor a pince megépült, addigra a szőlő az első termését is meghozta. Tehát ez egy ilyen szerencsés összeesés volt, a két út az együtt találkozott 2007 szüretnél. Egy nagyon pici saját elhatározásból, de főleg rábeszélésre, a barát vagy a haveroknak a rábeszélésére, és hát így összeálltunk. A többségi tulajdonosok mi vagyunk, de hát nagyon kis eltérés van itt a tulajdon részekben. Az evangelista egy Cabernet Franc tulajdonképpen, néha kiegészítjük egy kis Cabernet Sauvignonnal, de többségében Cabernet Franc. Nagyon jól terem itt a Cabernet Franc, azt most szerencsére úgy néz ki, hogy jól eltaláltuk, van belőle egy 10 hektáros területünk, és egy kitűnő alapanyagot lehet belőle szerezni, vagy készíteni. Fahordóban érleljük, és ahogy ajánlották hordókészítők, hogy a Cabernet Franc jól illik az amerikai tölgy hozzá, ezért mi egy részét a hordóinknak amerikai tölgyből készítetjük, és a magyar tölgyben érlelt borral házasítjuk össze később, amikor lejár az ideje. Tehát egy ilyen küvé, mondjuk egy ilyen házasítás, hogy hordóban is van különbség, hogy nem egyformán érleljük. Szerintem ez egy csodálatos, szép, lágy, tüzes, nagyon finom, igazi finom tanninokkal. Azt hiszem, hogy büszke lehet rá az ember, mert nagyon sokan szeretik. Heten vagyunk bent a borászatban, és hát a szőlő az egy külön dolog, ott mindig más az igény, különböző létszám van, változó. Ezt a Danival terveztük mi ketten, a technológiáját és magát az egységeknek az elhelyezkedését is, mert munkaszervezés szempontból ez végül is igazolódott, hogy ez jól jön ki. A statikát, meg ilyen dolgokat, mint természetesen egy építész iroda csinálta, a külső megjelenését is, meg a belsőt is, az pedig a parkkal együtt a nagyobbik lányom és az ő férje ilyennel foglalkoznak, kertépítőmérnök a vőm, és ők ketten ezt nagyon szépen összhangba, úgy gondolom, hogy jól sikerülten megcsinálták. Kékfrankos szintén nem a saját területünk, ezt különböző helyekről, vagy Köcséről, vagy Balatonlelléről, vagy mind a két helyről vásároljuk. Nem nagy tételt készítünk belőle, inkább itt is a gyümölcsösség jellemző, nem a túl hosszú ideig tartó ászkolás vagy érlelés, inkább ez a fiatal kékfrankos típus a mi borunk. A szőlőfeldolgozásban ezt a gravitációs módszert választottuk. Ez egy nagyon nagy dolog, szerintem mindenki meggondolhatja, hogyha a pincét épít, mert nagyon kevés ember kell hozzá, alig kell figyelni a folyamatokra, mert gépeket nem kell használni, ezáltal a kíméletesség is biztosított, és az energiafelhasználás is töredéke egy másik, mondjuk egy szinten elhelyezkedő gépekkel végrehajtott szőlőfeldolgozáshoz viszonyítva. Itt szinte minden magától megy. A pince legmagasabb pontjára érkezik a szőlő, és onnan teljes mértékben a saját súlyánál fogva megy a feldolgozás fázisait tekintve lefelé, és ezért nem kell semmilyen se fogadógarat, se csigák, szivattyúk, cefre szivattyúk, semmi az égvilágon, csak egy súrrantó, amit kézzel az ember kinyit, és minden megy magától. Egy csoda dolog. A merlói nagy hordóban ászkoljuk, nem itt a barikteremben, és nem olyan hosszú ideig, tehát a fának a hatása nem nagyon érezhető, inkább a levegővel való érintkezés az ászok hordón keresztül, de
az sem túlságosan hosszú ideig, 8-10 hónapig általában. Tulajdonképpen nagy dolgot ezekről nem is lehet elmondani, mert egy alapbor, illetve hát ezek az alapboraink, és az alapvető követelmény az, hogy hibátlan, tisztességes, jóízű kerekborok legyenek, de nem lehet tőle elvárni azt, amit a nagyboroktól, ez természetes. Szerintem a szőlőt minden jó ember szereti, amellett pedig gyerekkoromban óriási élmény volt minden egyes családi szület, úgyhogy ez volt az első élmény. Aztán utána pedig félig meddig már egy kicsit kényszer is volt, mert amikor én végeztem az egyetemen, itt a környéken volt nagyon jó lehetőség elhelyezkedni, és ez volt a másik. Nekünk csak a család ellátására elegendő szőlőterületünk volt, tehát árutermelő, mint ahogy most mondhatnánk, ez a mostani állapot, ilyen nem volt. A feleségem Balatonlelle idején egészen máshol születtem, nyíracsádi, nyírségi ember vagyok, vagy nyírségi születésű. Hozzánk legközelebb Tokaj van, és az érmelléki borvidék, ami hát most már sajnos elpusztult szinte teljes mértékben. A Cabernet Merlot szintén változik egy kicsit az összetételét, az évjárat olyan módon befolyásolja, hogy mennyit termett az egyik fajta vagy a másik fajta, és azon belül az, hogy mennyit igényel belőle a vevőnk. Én viszem most egyelőre a fő vonalat, de hát a lányom borász, a bori lányom most gyermeket vár, azért egy kicsit én leveszem a válláról a terheket, de ő fogja itt a dolgokat intézni, remélem, hogy nem lesz semmi gond, és hát hamar beleszokik. Ez úgy van egyébként, hogy amennyit majd kell nekem itt dolgozni, én csak annyit akarok. Ez persze nem azonnal fog megtörténni, mert egy gyerekkel, neki ez a harmadik, azért sok tennivaló van, és azt én nem szeretném, hogy honnan elvonná az erejét, de amikor tudja, majd átveszi ezt az egészet. A Cabernet Sauvignon, ez már egy testesebb bor, egy gazdagabb valami, úgy is készül, tehát jobban meg is válogatjuk, a szüretkor is, a hordóban is egy kisebb méretű ászokhordót használunk, és néha teszünk bele a válogatás során a kisméretű fahordókból is belekerül egy-egy tétel, ami mondjuk nem kerülhet bele a nagyborokba. Ami az előnyei, én úgy gondolom azok, hogy sok mindent lehet itt termelni, változatos a talaj és a domborzati viszonyok is változatosak, megterem a gyönyörű pezsgő alapbor, nagyon szép fehérborok vannak, és hát a kiemelkedő dombokon, azoknak is a jó fekvéseimben pedig elsőrangú vörösborokat lehet készíteni. Tehát versenyképes bármilyen borban, több régióval, ezt látni is az eredményeken. Tehát ez a nagy előnye. A családi borászat is inkább vörösboros, ott az arányon 70-30% körül lehet, itt pedig elsősorban vörösborokat, ilyen szőlőket is telepítettünk, fehérborokat illetve készítünk, de nem a saját szőlőből, hanem a két másik társamnak van egyéb szőlőterülete is, és tőlük veszünk át fehér szőlőt, és abból készítünk, de ez nagyon pici súllyal esik itt a latba az összes termést illetően. A fehérboroknál 2 fehérborunk van egyébként, megpróbálunk egy szép, illatos, üde, mondhatnám azt is, hogy könnyebb, persze a vörösborokhoz képest, de azért fajsúlyos borokat készíteni. Itt a Chardonnay könnyebb, mint a Rajnai Riesling, az egy idősebb szőlőből származik, második évben készítünk Rajnai Rieslinget, vagy harmadik évben, mindig ugyanarról a területről, idősebb tőkékről, tehát az már egy kicsit gazdagabb, testesebb, másabb típus, de azért ez a játékos üde illatosság, ez mind a kettőben meg kellene, hogy legyen, hát remélem, hogy így is van. A nagyon ászkolt borokról, vagy nagyon érlelt fa hangsúlyos borokról sokan átállnak, vagy egy picit fordult az irány, a gyümölcsös és inkább a frissebb vörös borokat, gyümölcsös borokat keresik. Ez látszik. Pinot Noir ez egy nehéz ügy, van 4 hektárunk, és nehezen szokják meg egyébként a magyar fogyasztók. Én ahogy figyelem, nagy mennyiséget szinte senki nem tud ebből a fajtából eladni, pedig hát gyönyörű, a fekvése is nagyon szép, úgyhogy ennek néha az a sorsa, hogy elházasítjuk,
vagy rozéba tesszük. Tehát a 4 hektárnak a termését vörösbornak nem tudjuk eladni, ezt most látjuk. Egyelőre nem, elindultunk vele exportra, úgyhogy majd eldől, hogy mi lesz a sorsa, de azt hiszem ezzel mindenki kínlódik. A rozét azt majdnem minden évben egy kicsit másképp készítjük, attól függően, hogy milyen év van, hogy melyik fajtából kell többet beletenni, vagy kevesebbet, ezt az időjárás is eldönti, meg hát sok minden amellett, de főleg az időjárás. Most az idén például, mivel sav problémák voltak sok helyen, ezért tettünk bele sirázt a rozéba, mert az még akkor, amikor a szüret volt, egy nagyon szép, magas, finom savú szőlő volt, és emiatt például azt is tettünk bele. Alapvetően Merlot, Cabernet Sauvignon a rozénak. A többsége minden évben ez a 2 fajtából. Időnként Pinot Noir-t, ahogy a helyzet igényli. Ez is az évjárattól függ, mert ha sok szín van, akkor kevés ideig kell, ha olyan évjárat van, mint 2010, akkor tovább. De általában egy éjszakát, vagy ha úgy adódik, hogy már látni, hogy abból sok lesz, akkor gyors feldolgozással is teszünk bele, mert van lehetőségünk játszani, mert több napon születeljük, több fajtából, és ezért a színt azt mindig úgy állítjuk be, ahogy az ember látja, hogy mi jön le az első pár nap után. Amikor én megkaptam a 2008-ban az év bortermelője címet, akkor ez egy nagy öröm volt, egy óriási dolog, azért ez az embernek az életében ilyen nem sokszor adódik, de hát nagyon sok mindent kellett tenni utólag is érte. Én abban az évben például én soha nem feküdtem le 2 órára előbb szinte egész héten, rengeteget kell menni, el is vállaltam, én azt mondtam, hogy ha engem egy ilyen dologgal megtiszteltek, a másik oldalról meg nekem a borvidék és a borászat, vagy a bor szolgálatában meg kell annyit tennem, hogy ahova meghívnak, oda elmentem, és amit kérdeztek, vagy bármit, amit álltam a rendelkezésre. Tehát ez egy ilyen dolog, hogy kölcsönös, de én ezt megpróbáltam visszaadni a választóim, meg az egész magyar bor közönség felé. Siráz, ezt a fajtát én kezdtem itt a borvidéken telepíteni. Kis területen szerintem érdemes vele foglalkozni, csak nagyon meg kell választani a helyét, és hát nagyon kényes a termelési körülményekre. De ha az ember ezt jól betartja, akkor egy finom bor származik belőle. Itt is van 2 vonal, az egyik az, amelyik egy normális, jó ízű vörösbor, de itt is a késői szüretre meghagyott sirázt beletesszük a tulipánba. Úgy indultunk, hogy fele-fele export és belföld. Az elején aztán mi pont a legrosszabbkor jöttünk, vagy kerültünk piacra a legnagyobb válság idején, és az export az szinte döglődött az egész Európában, nagy problémák voltak a borexporttal, és szerencsére minket belföldön nagyon jól fogadtak, óriási dolog, hogy így be tudtunk törni az első évben azonnal, és hát azóta is folyamatos az érdeklődés, jó borokat hoztunk ki jó áron. A legfontosabb ez, a legnagyobb marketingfogás az, hogyha úgy gondolja egy vevő, hogy ő többet kapott a pénzért, mint amit ő elképzelt, és akkor ő ezzel 100%-ig meg van győzve. De a másik oldalról az export felépítés az azért, ha lassan is, most már úgy néz ki, hogy sinem van. A tulipán, ja. A virága pincének. Ez egy házasítás, az első évjáratban 3 fajtából, a másodikban már 4-ből is, talán így marad, hogy 4-ből lesz. Merlot, Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, Syrah, ezek az összetevői. Itt is lehet változtatni, azért a házasított boroknak az egy nagy előnye, hogy az arányokkal lehet erre vagy arra elmozdítani a minőséget, és meg hát korrigálni lehet hogy az évjáratot. És ezt mi is szeretnénk kihasználni. Ez egy nagy testű, nagy gazdag, hosszú ideig tölgyfaordóban érlelt bor, minden jegyét ezt szerintem meg lehet benne találni. A konyári pince is, és mi is nem szeretnénk túl nagyra nőni, nem is akarunk, és ezt tartjuk is az elhatározásunkat, tehát mi mennyiségileg nagyon növekedni nem fogunk.
Inkább azt szeretnénk, hogy ezeket a borokat stabilan, amiket eddig megszoktak, és egy-egy meglepetéssel mindig előrukkolnánk, amikor van egy olyan, megérik a helyzet rá. Minden évben jövünk ki Konyári pincénél is egy-egy ilyen borral, de hát itt annyi újdonság nem lesz, mert másabb a fajta összetétel, de hát ez egy fontos cél lenne, hogy mindig legyen valami érdekesség a mi vevőinknek, vagy mi borívóinknak.